Mondom, nem is tudom, hogy... A tudjuk, az eszünkben tartva, hova raknom magához, a WC-hez eszünkben. De látod, ahogy van még egy vonat, ami nekünk is kiraknak, és van is közben, amúgy csak. Minden is van, minden is. Ahhoz szerintem feladakszom a szépség. Az is úgy kislány étére legós az ő bizony, de Kicsoda? a Cesznak Luca, tehát ugye ő lányos, tehát meg ilyen komoly nincs tekintet. Azért gondoltam, mert nekem még mondom a lányomban majd a babát kirakom, de Hát ha figyelj! mentek haza, akkor... Ez egyszerűen kész. Micsoda harci állam. Ugye? Tehát figyelj, holott gondolatban se tudod ilyet kitalálni, hogy megvalósítani. Én kitalálni. Hát, Hát ennyiből. Csúcs. Oda jöttök vissza? Hát fél egy. Felveszem, még az a vagyok. És van még Titanic is itt. Láttok ahol, mikor Itt. Vannak az összeépítés, az egy kemény. Ezeknek is a kemény volt, ezeknek a... Honnan jött ez a legómánia?